tengeri rózsák, piros teremtmények, amik úgy remegnek, mint a kocsonya. Ahogy csillag, őt. Azt szeretné, ha őt kedvelnék. Történetünk egy kopogással kezdődik. Odakint köszönt az idegen. Hello, válaszolt csillag zavartan. Nekem nincs kisebb testvérem. Maradok. Nagyon aranyos tengeri rózsa volt. Miközben csillag ismerkedett húgosi, nagyon örültek a kis jövevénynek. Buta arcokat vágtak, hogy megnevettessék. Mindy és Polly nagyon meg nem tetszett neki. Mindy és Polly közé állt, majd így szólt, játszunk székfoglalót. Mindy és Polly a székekhez futottak, és csillag nélkül. Csillag újból közbeszólt. Játszunk, találjuk meg a szamár farkát. A bujócskával sem. Látjátok? Látjátok? Mondta csillag. Nem szórakozik. Szanival egész nap játszottak. Kérdezte tőle, mi a baj. Jobban szeretitek Szanit, mint engem, panaszkodott. Fel se tűnek tűnt. Vajon mit kereshet, tűnődött csillag. Szani szomorú lett. Szerette sírni látni Szanit. Kirohant és arra kérte, kérlek, hagyd abba! És Szani rögtön abba hagyta. Csillag lenézett rá. Akarsz egy ölelést? Kérdezte. Csillag átölelte Szanit. Amikor látta, hogy kis húga boldog, már is jobban érezte magát. Sőt, remekül. Csillag mosolyogva azt mondta Szaninak, szeretlek. Még ha nem is remekel székfoglalóban, vagy találd meg a szamárfarkát játékban, te vagy a kedvenc kis húgom. A mókás arcjátékot, mondta csillag, és mind buta grimaszt mutattak.